kamerarendszert szeretnének, megszaporodtak az erőszakos bűncselekmények az utóbbi időszakban Encsencsen. Óriás beruházások, az M49-es gyorsforgalmi út és az 1500 férőhelyes csengeri börtön építése is jó ütemben halad a szatmári térségben. Bővülnek a szolgáltatások, színesebb szaunaprogrammal és újabb kedvezményekkel várja vendégeit új évtől az Aquarius élményfürdő. Szomszédjai és a falubeliek még mindig mécsesekkel gyászolják az Encsencsen szenteste meggyilkolt idős asszonyt. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! A településen korábban is több esetben bántalmaztak nyugdíjasokat, ezért az önkormányzat kamerarendszer kiépítését szorgalmazza annak érdekében, hogy javuljon a település közbiztonsága. Mécsesek annak a háznak a kapuja előtt, ahol az a 69 éves asszony lakott, akivel különös kegyetlenséggel végzett támadója szenteste. A településen az utóbbi időben többször előfordultak rablások, és az is, hogy az elkövető miután rajta kapták, rátámadt az ott lakókra, súlyos sérüléseket okozva. Szedlár János polgármester elmondta, a közösség, a család és a jó szomszédi viszony is védőhálót jelenthet, főleg az idős emberek esetében. Az, hogy figyelnek a szomszédok, azért ebben a súlyos helyzetben is látszott, hiszen a tüzet észlelték, tehát nem következett be a lakásnak a teljes kiégése, lehetőség nyílott arra, hogy olyan nyomokat találjanak a rendőri szervek, amik a bűncselekmény felderítését szolgálják. De én ezután is arra bíztatom a lakosságot, hogy nézzenek át a szomszédba, kérdezzenek, nyissák rá az ajtót az egyedülálló idősekre, ez a családokra is vonatkozik, hogy hétvégenként, ha nem is ide itt élnek, akkor jöjjenek, érdeklődjenek, beszéljenek a szomszédokkal, próbáljuk észlelni azokat a jeleket, hogyha esetleg olyan idegenek mozdulnak meg a szomszédainknál, akik esetleg nem kívánatosak, vagy olyan események történnek, kisebb lopások, vagy valami olyan atrocitás, akkor igenis jelezzük, hívjuk a 112-t, hívjuk a rendőrséget, hívjuk a polgármestert, a polgárőrt, és akkor próbálunk segíteni. A helyi önkormányzat is igyekszik azon dolgozni, hogy az ilyen esetek ne fordulhassanak elő. Fontos számukra a prevenció és az is, hogy ha már megtörtént a baj, érdemben tudják segíteni a rendőrség munkáját. A közeljövőben megerősítésre kerül a polgárőrségnek az aktív állománya, a rendőrség munkatársaival napi kapcsolatot tartunk, az eset tisztázása és a felderítése és a későbbi események megelőzése érdekében. A további sikeres munkánknak talán feltétele lenne egy komoly térfigyelő rendszernek a kiépítése, ami a napi események rögzítését lehetővé tenni, de ezek mind olyan kérdések, amik már az események után történnek. Tehát fontos lenne a megelőzés, a prevenció. Egyeztetünk most a rendőri szervekkel, a bűnmegelőzési munkába is megpróbálunk belefogni. Próbálunk olyan előadásokat idehozni a településre, ahol bemutatjuk a kábítószernek a káros hatásait, próbáljuk megmutatni, hogy az az út, amin esetleg néhány család jár, az hová vezet, milyen egészségügyi, szociális és családi problémákat vetnek fel ezek a kérdések. A rendőrök a 69 éves nő meggyilkolásával gyanúsított szemét pár óra alatt elfogták. Az elkövető az ingatlanból mindössze 12.000 forintnyi készpénzt és 2 kiló disznóhúst vitt el. Az elmúlt napok nagyszámú rendőri fellépése során az egyenruhások 3 nap alatt közel 2000 főt igazoltattak Encsencsen és környékén, több mint 1000 gépkocsit ellenőriztek, és majdnem a 400-at is elérte azon esetek száma, amikor intézkedniük kellett. 189 esetben helyszíni bírságot szabtak ki, több mint 106 alkalommal szabálysértési feljelentést tettek, illetve 4 esetben bűncselekmény elkövetése miatt éltek feljelentéssel. Ezek közül 1 esetben kb. Kábítószer birtoklása vétség elkövetésének gyanúja miatt. Az intézkedés alávontakkal szemben 17 alkalommal kényszerítő eszközt alkalmaztak, 15 szemét elfogtak, 26 főt előállítottak, és 39 közbiztonságra különösen veszélyes eszközt koboztak el.
Az önkormányzatok és a családok helyzetét is sikerült stabilizálni a nehézségekkel teli 2023-as év végére. Így értékelte az elmúlt időszakot Kovács Sándor, a Vármegye Szatmári térségének országgyűlési képviselője. A politikus hangsúlyozta, történelmi léptékű beruházásokat sikerült elkezdeni az utóbbi időszakban, mint mondta, az M49-es gyorsforgalmi út megépítése, a régió gazdaságfejlesztése, míg a Csengeri börtön az új munkahelyek miatt bír rendkívüli jelentőséggel. Bár az orosz-ukrán háború már csak nem két éve kirobbant, gazdaságilag 2022 végén, 2023 elején éreztette ez leginkább hatását. Az energiaárak az egekbe szöktek, és jelentős infláció emelkedés is bekövetkezett. Kovács Sándor, a Vármegye Szatmári térségének országgyűlési képviselője azt mondta, rengeteg parlamenti intézkedésre volt szükség ahhoz, hogy a családok terhei csökkenjenek az elmúlt év végére. Társadalompolitikai szinten a háborús infláció zavarta meg az embereket, a mindennapokat, hiszen gazdaságilag egyre nehezebb volt, és a kormány intézkedése, hál' Istennek 2023 végére sikerült megfogni mesterséges intézkedésekkel az inflációt, amit az emberek lassan már éreznek, a nyugdíjasok fognak érezni, mert most januárban lesz egy 6%-os nyugdíjemelés visszakompenzálva, és ugye a 13. havi nyugdíj kifizetése is megtörténik 100%-ban. Ugyanakkor a munkavállalók és a munkáltatók között már novemberben megtörtént a 2024-es minimálbér és szakmai minimumbérnek az egyeztetése, amelyet december 1-ére előre hoztunk, tehát ez 13 hónapot fog jelenteni. Ez az állami gazgatásban és a számvitelben dolgozóknak egy kicsit plusz munkát jelentett, hiszen évközben kellett átállítani az adatokat a számítógépen, az illetményeket, de ezt is sikeresen vettük, úgyhogy azt gondolom, hogy egy rossz kezdés után egy intézkedés sorozattal teli évet zárt. Kovács Sándor hozzátette, nem volt a könnyű helyzetben a választókerület önkormányzatai 2023-ban, mint mondta, az Európai Uniós források visszatartása miatt kevesebb fejlesztés valósult meg, a települések biztos működését pedig a nehézségek ellenére is garantálni kellett. Ebben én több tárgyalásban részt vettem, többször találkoztam polgármester kollégákkal, biztosítottam őket a kormány segítéséről, intézkedések is történtek a hirtelen megnövekedett energia számlák kiegyenítésére, tehát ezt is sikeresen vettük, viszont ez ugye választási év jön, a 2023-as beruházások, azok kihatása vannak a 2024-es választásokra, de nagyon sikeresen szerepeltünk a Top Plus programban, a választókerületek településein, és ezeknek most érnek be, hiszen ott még tervek nélkül pályáztunk, tehát a választásokig vagy már meglévő tervekkel építkezéseket kezdtünk, vagy pedig a terveket mozgósítjuk el. Tehát 24-ben, hogy úgy fogalmazok, a 23-as kiszáradás mellett, a 23-as évben meghirdetett Top Plus programokban nagyon sikeresen szerepeltünk, tehát lesz egy 24-es boom, hogy úgy mondjam. A Szatmári térség egyik legjelentősebb beruházása az M49-es gyorsforgalmi út megépítése, amely Nyíregyházát és Szatmár-Németit köti össze. Az első 28 kilométeres szakasz kivitelezése néhány hónappal ezelőtt vette kezdetét, majd a második szakaszban további 17,5 kilométeres rész készül el az ország határig. A román kormány emellett vállalta, hogy a határ és Szatmár-Németi közötti 12 kilométeres szakaszt is megépíti. Az M49-es gyorsforgalmi úttól komoly gazdasági fellendülést várnak a térségben. Az országban kettő autópályát építettek, az M4-est folytatták, és az M49-est elkezdték. Ennek az első és másik üteme, az első ütem Ökörító, Fülpöse és Őr közötti szakaszra van 183 milliárd, az Ökörító, Fülpöse és Csenger vonatkozásában 150 milliárd forint. Ez is elkezdődött, itt a kiviteli tervek elkészítése van folyamatban, és jó hír, hogy 2026. november 30-a és december 31-e a befejezés, tehát összecsúszik a két befejezés, az azt jelenti, hogy 2026 végére szeretnénk, hogyha őri leágazástól már a csengeri határig ki tudjuk menni. Itt nagyon fontos a schengeni csatlakozás. Magyarország tölti be július 1-től az Európai Unió elnöki szerepét, és az egyik prioritás, hogy romániai schengeni csatlakozás, a gazdasági együttműködés, a dél-európai országok együttműködésének egy sarkalatos pontja lesz a romániai schengeni csatlakozás, és a magyar kormány mindent megtesz ennek sikere érdekében.
Kiemelt beruházása még a térségnek a csengeri börtön megépítése, amelyet szintén néhány hónappal ezelőtt kezdtek meg. Az 1500 férőhelyes büntetés végrehajtási intézetet 80 milliárd forintból valósítják meg. 2024. március 1-től új rendszer váltja fel a MÁV-nál és a Volánnál az eddigi kedvezményrendszert. A jövőben nem lesz szükség igazoló dokumentumokra vagy külön fényképes igazolványokra, minden 14 év alatti és 65 év feletti utas díjmentesen, minden 14 és 25 év közötti utas pedig félárú jegy igénybevételével utazhat. A jelenlegi 15 bérlet konstrukció helyett márciustól csak 2 marad, a vármegye és az országbérlet. A kedvezményrendszer jelentősen egyszerűsödik, a mostani 65 helyett közel 20 kedvezménytípus lesz, foglalta össze a legfontosabb változásokat a MÁV-Volán csoport. Szezonális kórokozónak nyilvánították a koronavírust, az újabb oltások is könnyebben felvehetőek lesznek ennek köszönhetően a jövőben, erről a Népszava számolt be. A változtatás hatására azok is kérhetik az új vakcinákat, akik korábban már 4 adagot is beadattak. Decemberben Magyarországra is megérkezett a Moderna új típusú koronavírus vakcinája, ami egy dózisú és 6 hónapos kortól adható, azaz a gyerekek számára is elérhető. A járványügyi hivatal fokozottan ajánlja az újraoltást az idősek, valamint a krónikus betegséggel élők számára. A hétköznapokon változatlan jegyárak mellett lehet igénybe venni 2024-ben is az Aquarius élményfürdő szolgáltatásait. Az év elejétől tovább bővülnek a szaunaprogramok, és már heti 2 napon válthatnak kedvezményes áron jegyet a nyugdíjasok. A cég vezetője elmondta, a fürdő a nyári strand szezonon kívül is nagyon népszerű, az ünnepi időszak során is rengetegen váltottak jegyet, és vették igénybe a különböző szolgáltatásokat. Gőzölög a termál víz a nagy hidegben Nyíregyháza sóstón. Az Aquarius élményfürdő kültéri medencében a hétközben is sokan pihentek, de a gyermekmedencéket és a szauna részleget is nagy számban vették igénybe. Bármiután hétfőtől már az óvodák, iskolák és az intézmények nagy része is újra teljes üzemmódban üzemelt, a héten már kevesebben váltottak jegyet, mint az azt megelőző hetekben. Az ünnepi időszakban azonban rengetegen kapcsolódtak ki a sóstói fürdőkomplexumban. A téli szezon alapvetően nagyon jól alakult, most az ünnepi időszak az kifejezetten. Ugye nagyon sok turista is látogatott ide, de a magyar körében, illetve nyíregyháziak körében is nagyon népszerű volt a fürdő, de egyébként az előtte lévő hosszú hónapok is nagyon jól sikerültek. Szeptemberben picit tovább nyitva tartottuk a kültéri medencéket, hiszen nagyon jó idő volt, és ezt kihasználtuk, az egy nagyon szép vendégszámot hozott. Októberben, novemberben pedig az újonnan bevezetett akcióknak, programoknak köszönhetően emelkedett mind az előző évhez képest, mind a tervezethez képest a vendégszámunk. A vezérigazgató évindító sajtótájékoztatóján beszélt arról, hogy a Sóstó Gyógyfürdők ZRT 2024-ben tovább bővíti szolgáltatásait, és új kedvezményeket is bevezetnek. A társaság célja, hogy a turisták mellett minél több nyíregyházit csábítsanak a medencékbe. A 2023-as őszi szezonban nagyon sok újdonságot vezettünk be, többek között a hétfő nyugdíjas napot kibővítettük egy csütörtöki nappal, amikor nagyon kedvezményes áron jöhetnek be a nyugdíjas vendégek. Bevezettük a mindennapi ingyenes szauna programot, tehát aki a szauna világban a jegyet vált, ők ingyenesen részt vehetnek szauna mesterek által tartott felöntéseken. Bevezettünk egy új rendezvényt is szaunával kapcsolatban, szombat esténként éjszakai szauna esteket tartunk, ahol nem csak a saját szaunamestereink, hanem vendég nemzetközileg is elismert szaunamesterek is tartanak programokat. Ezt egyébként nagyon pozitívan fogadták a vendégek, és hát a legnagyobb újítás, amit már picit az őszi szezonban is tesztjelleggel elkezdtünk bevezetni, az az, hogy egy újfajta belépőjegyet vezetünk be, ami azt jelenti, hogy a fürdőnek a termál részlegébe egy nagyon kedvezményes díjon lehet belépőjegyet váltani. Az árakban sem lesz jelentős változás, a belépőért csak a hétvégi napokon kell 5%-kal magasabb összeget fizetni. Hétköznap az árak változatlanok maradnak, és aki pedig online vásárolja meg a belépőjegyét, rá nem vonatkozik a hétvégi 5%-os emelés sem, hanem ők egész évben a tavalyi jegyárakon tudják megvásárolni a jegyeket. A vezérigazgató hozzátette, több fejlesztés is előkészítés alatt van a fürdőben. A tervezett beruházásokat még a nyári strandszezon kezdete előtt szeretnék befejezni.
Közel 25 ezer doboz adózatlan cigarettát találtak a Nemzeti Adó és Vámhivatal pénzügyőrei egy Szabolcs-Szatmár-Berek vármegyei falu egyik portájának kerti házikójában. A tiszaparti község egyik udvarán előzetes bűnügyi információk alapján néztek körül az egyenruhások tavaly decemberben. A hétköznapinak látszó családi ház tulajdonosa gyorsan lebukott. Először a lakást vizsgálták át, ahol a nappaliban több doboz ukrán zárjegyes cigarettát találtak. Ezek leleplezése további gyanakvásra adott okot, így a pénzügyőri mustra a lakás többi részében és az udvaron folytatódott. A Filagóriában parkoló autóban még a kocsi hátsó üléseinek helyét is magyar zárjegy nélküli füstölnivaló foglalta el, amelyben hozzávetőleg 25 ezer doboz találtak. A ház lakója azzal próbálta kimosdatni magát, hogy az autó nem az övé, sőt még a jármű kulcsa sincsen nála. A pénzügyőrök a portán talált közel 60 millió forint értékű adózatlan dohányterméket és az autót lefoglalták, valamint jövedéki törvénysértés és költségvetési csalás miatt eljárást indítottak. A jogsértés elkövetőjére akár 80 millió forintos bírságot is kiszabhatnak. Külföldi pénzköltésben rekordot döntöttek a magyarok 2023-ban, derült ki egy évvégi elemzésből. Nem csak azért, mert nőtt az utazások száma és drágultak a szolgáltatások, de hosszabbak voltak a kint tartózkodási idők is. Az előrejelzések szerint ez a tendencia folytatódik 2024-ben is, mindemellett nőni fog a kereslet a luxusélmények és kabinházak iránt. A legtöbb időt tavaly is Görögországban töltötték a magyarok utazás céljából, közel 3,5 millió napot. Népszerű volt Horvátország és Ausztria is valamivel több mint 2,5 millió nappal, harmadik helyen pedig Németország végzett a KSH listáján. A bank 360.hu elemzéséből pedig az derült ki, hogy amíg a külföldön töltött napokban még csak utolérték a járvány előtti szintet a magyarok, a külföldi pénzköltésben rekordot döntöttek. Ennek oka az utazásszám és a kint tartózkodási idő növekedése mellett a külföldi szolgáltatások árának emelkedése lehetett. A magyarok minden eddiginél többet, 610 milliárd forintot költöttek el a nyári fő- és utószezonban a külföldi utazásaikon. Ezt az utazási hajlandóságot pedig a nyíregyházi irodák is érzékelték. Örömmel kijelentetjük, hogy a 2023-as év itt a Szabolcs-Szatmár-Berek megye vármegyében nagyon aktívan telt. Az utazó közönség az teljes mértékben aktívan vett részt az utazások érdeklődésében. Mind a csomagajánlatok, mind az egyéni utazási szervezési kedv az igen magas volt. Frekventált úti célokként továbbra is nagyon kedvelt volt például a görögországi tengerpartok, Törökország, ugye most itt a téli időszak, Egyiptom, Tunézia, Ciprus, úgyhogy én azt gondolom, hogy itt az egész vármegyében és Nyíregyháza környékén nagyon-nagyon jó az utazási kedv. A nyári tengerparti utazások után a síutak és a télből a nyárba egzotikus utak is népszerűek. A 2024-es év elé is nagyon bizakodva állunk, bízunk benne, hogy legalább olyan nagy lesz az utazási kedv, mint a tavalyi évben. Új úti célokként például megjelent Zanzibár, Sri Lanka vagy Omán, úgyhogy reméljük, hogy a vármegyebeliek közül is nagyon sokan ellátogatnak majd ezekre a helyszínekre is. Érdemes ezekre a helyekre még január 31-ig az előfoglalási szezonban bebiztosítani a helyet. Egyrészt mert idén is jelentős áremelkedések várhatóak, másrészt pedig mert átalakulnak az utazási preferenciák. Népszerűbbek lesznek a szezonon kívüli utak, és a növekvő költségek, valamint a fokozódó környezettudatosság miatt kevesebbszer, de hosszabb időre utazhatnak a magyarok. Előrejelzések szerint nőni fog a kereslet a luxusélmények és a kabinházak iránt. Nem véletlen, hogy a hazai úti célok közül a Balaton mellett már tavaly is a Mátra és a Bükk térsége volt a legnépszerűbb. A 68. Nemzetközi Bocskai István emlékversenyen lép először ringbe ebben az évben Kovács Richárd. A párizsi olimpiára készülő 63,5 kg-os bunyós mellett ugyanebben a súlycsoportban indul a szintén nyíregyházi Kovács Tamás is. Petrimán Milán pedig a 67 kilósok között igyekszik majd minél jobb eredményt elérni. A torna hétfőn kezdődik Debrecenben. Nagy üzem az NVSC Big Boxing edzőtermében. A tréning szokás szerint futással kezdődik, majd a bemelegítéssel folytatódik. A bunyósok már az idei év remélt sikereiért dolgoznak, de Nagy Lajos vezetőedzőt még az elmúlt esztendőről kérdeztük.
Összességében nem zártunk rossz évet, sőt azt mondhatom, hogy nagyon régóta az egyik legjobb évet zártuk, mivel Kovács Riádnak sikerült kvalifikálnia magát a Párizsi olimpiára. Egyúttal bronzérmes lett az Európa játékokon. Így jó az év, de vannak olyan eredmények, amiket vártam és elmaradt, sérülés miatt abba hagyta, eligazolt, tehát voltak nehézségek. De mind ezek ellenére a Ricsi, mint mondtam, olimpiai kvótát szerzett, a Petrimán Patricia azon kívül megnyerte az OB-t, Európa-bajnoki bronzérmet lett, illetve világbajnoki ötödik helyezett. A Petrimán Milán nemzetközi tornát nyert Spanyolországban, bokszámot, az OB-n bronzérmes lett két nyert meccs után, de felrepett a szemöldöke és megállította az orvos, tehát azért ez a csalódás, mert ő neki azért jó esélye lett volna akár megnyerni a 67 kg-os súlycsoportot. Kovács Ricsi családi problémák miatt ugye nem indult az OB-n. Az idehaza az elmúlt év legjobb férfi ökölvívójának választott Kovács Richárd számára az örömök mellett szomorúságot is hozott az elmúlt esztendő. Nagyon örülöttem ennek a kvótaszerzésnek, az év nagyon jól sikerült, azt már nem mondhatom el az év végéről, ugyanis a nővéremet elveszítettem, és ez a családot nagyon megérintette. Próbálok ebből felállni és a 2024-es évemet így kezdeni. Bízom benne, hogy a Bocska István emlékversenyre már olyan formába tudok kerülni, amit várok magamtól. Az olimpián 20 versenyző indul a 63,5 kg-os kategóriában. Egyelőre még nem teljes a létszám, így nem lehet tudni, hogy kikkel számolhat ellenfélként az egyetlen kvótával rendelkező magyar férfi ökölvívó. Minden kontinensen megvolt az első kvalifikáció, már biztosan 12-en indulunk, még van 8 lehetősége valakinek belépni, mert ugye az olimpián 20-an leszünk. Nagyon erős mezőnyre számítok, ugyanis láttam már ezt a 12-t, aki már bent van, javarészt ismerem mindegyiket, bízok a lehető legjobbakban. A hétfőn kezdődő bocskai emlékversenyen Kovács Richárd két klubtársa is szorítóba lép. Kovács Tamás szintén a 63,5 kilósok között, Petrimán Milán pedig a 67 kg-os súlycsoportban indul majd. Január 11-én csütörtökön a Kölcsei Televízió híradóját látták, pénteken este ismét jelentkezünk majd a Vármegye legfontosabb történéseivel. Nézzenek minket akkor is, viszontlátásra! Pénteken újból nagy rész napsütéses időjárás várható, csapadék nem valószínű, de a reggeli órákban néhol előfordulhat párásság, esetleg köd. A nap folyamán megélénkül az északi-északnyugati szél, mellyel további utánpótlása érkezik a hideg levegőnek. A hőmérséklet napközben -2 és +2 Celsius fok között valószínű.